Szia! Első árkom az évben. Ezzel az autóval. Árkot fogtunk. Komolyan mondom, már megfiszok kamera, melyik az még. Szintiszta égvedre szól. Nagy poén. 70 a jégen. Igen. Ebben a szép gyönyörű házban. Mekkora kátyú! Tyúká! Kormánytekelgetés összülő. Várja. Kész te! Lábunk a semmi. Ez csak gázadás. Közben... Jó. Kátyú kikerül. Drift közben kátyú kikerülés. Szemben forgalom. Szemben forgalom, de elmény. Elmény a popsi. És... Oké, ne engem vegyél. Elrakjuk a kanyarba. Ajajajajaj. Száraz az út. Harasztja az üldét. Jó! 360. Én ilyet még csak BMX-el láttam eddig. Nézd az öreg, ilyet még nem látod. Motyogám rendesen. A kurva anyáda. Az a baj, ezek teli van kátyú, ha a fosokban tudunk belemenni. A jó gázoros utak. Szétbasztunk. Ki nincsre belemírtam, azért nem kell. Inkább az, hogy... Aztán. Inkább menjen el, az, hogy mint belerakjuk a kátyúba. Ja, innen már végig. Innen már végig az.